a mai videóban, és szevasztok srácok, köszöntelek titeket, és most a mai videóban trükköket mutatok be a Lost Temple pályán és a Super Slide pályán. Kezdjük szerintem a Lost Temple-lel, szimpatikusabb nekem. Na, egy érdekesség, hogy nézzétek, ide jöttök, így, be tudtak ezzel elmenni. Meg itt mutatok sokféle útvonalat, bocs, csak 300-as pingem van. Simán át kell jönni. És itt van 2 útvonal. Na itt lehet azt, hogy itt jöttök, simán átugratok. És nézzétek, itt ide ugratok, és itt végig tudtak menni oda. És mint mondtam, nagyon laggolok, aztán szarul lehet felvenni így a videót. Aj, Istenem! Mi a szar van ezzel a játékkal? És nézzétek, itt vagytok, itt jöttök, és itt oda lehet ugrani. És itt van egy olyan verzió, hogy ide jöttök egyből, vagy simán följöttök, hogy van olyan, hogy innét oda föl tudtak egyből ugrani. És nézzétek, még egy kis érdekesség, hogy itt, ez a pingelés, ez annyira idegesítő, hogy ha ide jöttök, van egy ilyen láthatatlan blokk, amin tudtak állni. És innét már oda lehet ugrani egyből. Szóval nézzétek, ha itt vagytok, a másik útvonal, hogy oda lehet egyből ugrani, nagyon nagy jumpbugokat kapok, és látjátok, ide lehet ugrani. Meg van még egy verzió, csak lejárt az idő. Na, itt vagyok, srácok, és itt van egy olyan trükk, tudjátok, itt simán is végig lehet menni, csak ezt kontrollerrel nehéz beadni, meg úgy, hogy 6 millió pingem van. Így jöttök, és itt a szélén el tudtak menni, és ez nyilván most nekem nem sikerül, mert olyan hülye vagyok, meg béna, meg hát a ping, és itt ide tudtak jönni. És itt van egy olyan trükk, hogy innét valahogyan oda tudtak felugrani. Na jó, ezzel most nem fogok itt szarakodni, gyorsan megcsinálom ezt a trükköt. Már oda lehet ugrani valahogy. De oda is vissza tudtak ugrani. Gyors végigviszem. És én úgy szoktam jönni, hogy ide ugrok,
osztani. Még egy kis érdekesség, hogy ide jöttek, itt fel tudtak ide ugrani. Nem nagy trükk, de azért ez is jó. Na és itt van egy olyan trükk, csak lejár már megint. Na szóval srácok, ide jöttök, át tudjátok ugrani ezeket az öklöket, meg ennek a tetejére föl tudtok jönni, és lehet itt jumpolgatni össze-vissza. Meg innét, kiknek a segítségével át lehet így szemből ugrani, nekem nincs meg a kik, de hogyha esetleg nektek megvan, akkor ezt meg tudjátok csinálni. Meg itt van egy olyan trükk, itt jössz, el tudsz mellette menni, emellett a genye mellett, és ide be tudtak jönni. Nézzétek, itt van egy olyan, hogy itt kilövitek magatokat ezzel a szarral, hogy be tud lőni a célba. Na, ezzel ennyi volt a Lost Temple pálya. Ha esetleg kihagytam valamit, akkor nyugodtan írjátok meg kommentben, és majd megpróbálom a legközelebbi videóban. Na, de szerintem jöjjön a Super Slide pálya. Na, keressük is meg. Na, itt is van. Na, itt a Super Slide pálya. És itt van egy olyan trükk, hogy itt labdával át lehet itt megint ugrani, csak mondtam, nekem nincsen meg. Van egy olyan, hogy itt jössz, na mondom, itt jössz, és itt át lehet ugrani. Így. És itt, ha itt vagytok, tudjátok, itt lehet jönni. De van egy rövidebb verzió, hogy itt egyből át lehet dashelni, és hogyha így dashelve ugratok neki, akkor tudtok kapni egy boostot. Így. Na várjatok. És itt a szélén tudtok jönni. És itt át lehet itt vágni. Ezt sokan tudjátok szerintem. Hogy akkor egy boost, csak itt most én nem kaptam. És itt... Na, de miért? Ez mi ez a nagy jump bug? Na azért ám, itt vagytok, és itt, meg igazából lehet hülyéskedni. De miért jár le ilyen hamar az idő? Na és ha itt vagyunk, akkor gyors bemutatom, hogyan kell itt jönni. Akkor itt át kell ugrani. Át tudtak jönni, és össze-vissza tudtak így jumpolgatni. És itt át lehet itt jönni. Mondjuk ez nem egy olyan durva trükk. Na és itt, ha jöttek, itt van egy olyan trükk, majd mindjárt itt lesz.
hogy itt jöttök, és innét ide át tudtak jönni, onnét pedig ide, és ott a szélén végig tudtak menni, és nekem ez ismét nem sikerült. Na így, aztán ide. Aztán itt igazából így is lehet jönni, ugyanúgy easy itt is. Valakinek, nekem mondjuk rohadtul nem. És akkor itt tudtak egyet fordulni, és bejönni a finishbe. Na ennyi is lett volna ez a videó, remélem, hogy tetszett. Ha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot, és tali a kövi videóban. Szevasztok!